a D600. Hogy jönnek vissza a versenyek egyébként, jön a D600, Vivike Meló van, harmadik helyezett, Javis Zsondi! Gratulálunk a kollégának! Jó még akartam a vinni, nagyon! De akkor picikét jobb volt! Haladó egy Tudival, egy X-600-zal, Bontás Johnny! Aztán egy puti! Egy kicsit megszállják a növét a nélkül. Hát ő viszont felveszülőzött, elmondják azt a kovácsút! Vigyázzál! A legkemény elmondom a kovácsáról! Húzzál! De valami megmondom, hogy megmondom! Nagyon igazán voltak látom!